A Magyar Kanizsai Művész 10 év után szervezett újra kiállítást a városban. Remete István köszöntő szavai, valamint a Sarnyai Csaba hangulatos gitárjátékával színesített megnyitót követően az érdeklődők mintegy 35 kisebb-nagyobb méretű, főként akril technikával készült, főleg a nagy orosz realista festők által ihletett tájképeket tekinthettek meg. Nagyon megtetszettek én nekem a régi orosz festőknek a munkáját. Tehát itt gondolok Ajvazovszkira, Siskinre, Repinre, akik nagyon szép munkákat csináltak. Ez az igazi régi orosz iskola. Megpróbáltam valahogy ezeket a témákat átdolgozni. Úgy átdolgozni, hogy egy kicsit tettem el belőlük, már amelyik téma megfogott, tehát tettem hozzá, vettem el belőle. És hát a színek meg valahol a saját színeim, amik ugye az enyémek, tehát a koloritását, azt már én adtam hozzá. A kiállított festményeken távoli vidékek, de közvetlen környezetünk gyöngyszemei is fellelhetők, amelyeket a művész saját színvilágával, ám a megszokotthoz képest az élénkebb színek fokozottabb alkalmazásával hozott közelebb egymáshoz. A képeken szinte összetéveszthető, vagy éppen egymással felcserélhető az orosz vagy az észak-bácskai táj. Az alkotások nagy hányada Remete István idei munkája, amelyeket most állt először a nyilvánosság elé. A kiállítás 2 héten át várja a látogatókat a Magyar Kanizsai Városháza előcsarnokában.